Sziasztok! Petra vagyok, és ez az Easy Hungarian magazin, és az Easy Hungarian Klub. Itt a március, és ez azt jelenti, hogy itt a tavasz, a naptár szerint, és tényleg ezen a héten és múlt héten is fantasztikus idő volt itt Magyarországon. Sütött a nap, körülbelül 15 fok volt, ideális tavaszi idő. Egy kicsit félek attól, hogy később még visszajön a hideg, mert általában ez történik. Februárban általában szuper idő van, és aztán áprilisban újra hideg van, és néha még a hó is esik. Na, de nem az időjárásról akarok beszélni, hanem arról, hogy mi lesz márciusban a magazinban és a klubban. Mivel tavasz van, ezért valamilyen friss és aktív témát akartam, és úgy döntöttem, hogy a sportról és a mozgásról fogok írni és beszélni. Ha szeretnél olvasni és videókat nézni erről a témáról, akkor legyél magazinolvasó. A magazint megtalálod a patreon.com/easyhungarian oldalon, vagy kattints a linkre a leírásban. Azt gondolom, hogy a sport egy nagyon fontos téma, mert fontos dolog nagyon sok ember életében. Vagy azért fontos, mert szeretsz sportolni, és rendszeresen mozogsz, rendszeresen, vagyis minden héten egyszer, vagy minden héten 3-szor, ez a rendszeresen. Vagy azért fontos, mert szeretnél sportolni és mozogni valamit. Januárban is beszéltem arról, hogy az emberek gyakran azt tervezik januárban, az év elején, hogy az új évben sokat fognak sportolni, és így egészségesebbek lesznek. Úgyhogy szerintem a sport nagyon sok embernek fontos. Na, nézzük, hogy pontosan miről fogok írni márciusban. Mint mindig, most is 3 szöveget olvashattok. Az egyik szövegben arról írok, hogy miért fontos a sport és a mozgás. Persze mindenki tudja, hogy ha sportolunk, akkor egészségesebbek leszünk, de miért és hogyan leszünk egészségesebbek? Pontosan miben segít a sport? És ha sportolunk, akkor nem csak fizikailag leszünk jobban, tehát jobban érezzük magunkat, hanem mentálisan is. Arról is olvashattok, hogy sajnos nem mindig könnyű sportolni. Mit jelent ez? Magyarországon most a versenysport a legfontosabb, vagyis a profi sportolók kapnak pénzt, az amatőr sportolók sajnos nem igazán. Természetesen a profi sportolóknak kell pénzt kapniuk, ezt én is így gondolom. De most Magyarországon csak azok a klubok kapnak pénzt, ahol profi sportolók vannak, pedig nagyon fontos lenne, hogy minden gyerek sportoljon valamit. Most gyakran az történik, hogyha egy 8-10 éves gyereket elviszünk egy klubba, akkor ott azt mondják, hogy sajnos már nem úszhat, vagy nem hokizhat, mert túl idős elkezdeni. Egy 8 éves gyerek az miért túl idős? Ha nem akarom, hogy profi sportoló legyen, csak szeretném, hogy minden héten mozogjon egy kicsit, és együtt legyen más gyerekekkel, akkor ezt most nagyon nehéz megoldani. A harmadik szövegben egy magyar nőről olvashattok, ő Haich Erzsébet, aki először művészként dolgozott a 20-as és a 30-as években, de mindig érdekelte az ezotéria, és később jóga oktató lett, jóga stúdiókat nyitott Budapesten és Svájcban, és ezoterikus könyveket írt. Nagyon érdekes élete volt, mert a művészete politikai kontextusba került, tehát politikai dolgok is voltak a művészetével kapcsolatban.
Ez elég természetes volt a 20. században Magyarországon. Ha volt egy művész, akkor általában volt valami politikai dolog is. Vagy szerette őt a politika, vagy nem. És Haich Erzsébetnek is volt ilyen problémája, erről is olvashattok a szövegben. Ha szeretnél ezekről a témákról olvasni, hallgatni, körülbelül ezen a szinten, mint most ez a videó, tehát ha ezt a videót jól érted, akkor a szövegek is jók lesznek, akkor gyere és legyél magazinolvasó. A linket itt látod, patreon.com/easyhungarian, vagy kattints a leírásban. Ha nem csak olvasni szeretnél, hanem aktívan tanulni, akkor gyere a klubba. Van egy Easy Hungarian klub, ahol minden héten kapsz mini videós leckéket, mini magyar órákat, és beszélgetünk chatben is, és minden hónapban van csoportos magyar óra Zoomon, és kapsz egy munkafüzetet is mindig. Szerintem nagyon hasznos, mert így kapsz egy struktúrát a nyelvtanuláshoz, és minden héten látod, hogy körülbelül mit lehet tanulni. Új szavakat, új nyelvtant. Remélem, hogy a magazin és a klub most is hasznos lesz, mint mindig, és jó tanulást kívánok márciusban is. Sziasztok!